hűség, önfeláldozás, nemzeti becsület, büszke és bátor emberek tanyája, magyarok jó útra vezérlője. Tedd, hogy mi, méltatlan fiaid, méltók lessünk hozzád és egymáshoz. Élj örök munkában és dicsőségben, szabadságvárosa, Szabványnémeti! Hagyd! A csöndben a fagyvét. Ezzel mi van? Na de nézzük azt! Jaj, már megint mi az? Nem lesz egyszerűen egy új szilágyi verseny. Amire nem elszólt a nyelv, mi be nem fér egy ölelésbe, miről az vajak nem beszélt, csókot adva, enyém. Nem lehet igaz, mondd a hibát! Vagy várva, kérve. Mit el nem mond egy mozdulat a kezeddel a búcsút ünnep. Mit el nem álló mosolyod, azt mind kimondja egy bekérdez. Ez mit hogy? Szeretem. Jó napot kívánok, igazgató elvtárs! Jó napot kívánok! Üljenek le! Az imént berontott az igazgatósága az orosz tanár, és közölte velem, hogy illetlen, tiszteletlen, méltatlan viselkedést folytattak, valamint hazudtak, hangoskodtak, lázadtak, és még feleslenek is. Gondolom hallották, mi történt tegnap a fiúliceumban. Önök ezzel egyetértenek? Igen. Megértem.
tudják? A himnuszt énekelték, úgy indultak a puskatűznek. A könygáz a tűzzel telt, mégsem riasztotta vissza őket. Csorgott a könnyük. Talán sírtak. Csorgott a vérük. Belehalt. Diákok voltak. És ők csinálták a dicsőséges forradalmat. Isten áldja